ebbe a videóban most egy fegyveres játékkal fogunk játszani. Előre is bocsánat, ha a káromkodásokért, vagy esetleg ha káromkodni fogok, vagy esetleg ha valami csúnyát fogok benne mondani, akkor ne haragudjatok meg rám. Tehát ja, ezzel fogunk játszani. Ebben amúgy már pró vagyok. Ha kinevettek, hanem tényleg pró vagyok, ugyanis én ebbe nekem már volt 70-es winstreakem. Látja. Én már ebbe pró vagyok. Csak kicsit nehezen akar betölteni. Elkezdek a betölteni. Naskacot be is töltött. Akkor menjünk a kört. Na, tölts már be. Nem a töltött. Aztán te veszünk ezt a játék. Úgy ez a nőm amúgy hány napja játszik? Halljátok. Leszúrom. Csat. Melyből van 2 kill. Tehát én mondom, hogy... Az mekkora lett volna. Szép lett volna. De hát akkor skacok. Az a brá. Hopp, egy hátas. Ott az MV6DDD. Azt a brát, hogy kijött. Pro headshotot lőttem. Istenem! Visszamondtam szerintem a próságot. Azok mit csinálnak? Mondom át. Barilla a kolsz. Bro, ez a doki. Van a fél. Itt vagyok. Ez a fish. Ez van. Azt majdnem kilőtt. Jump zone. Ez jó, nagyon szeretem ezt a pályát. Azt. Két. 3. 4. 5 kill. 6. 5 kill. Ez a brá. Lelőm. Beültették, hogy lelőtték. Anya. Ez a brá. Ja, brát leszó. Jó, 6-szor. Lőttem. Én mondom, hogy pró vagyok. Túl jók vannak itt. Jó, ezt kivágjuk a videót. A lábon találtam. A lábujját levágta. Lelőttem. Az hogy lelőttem? Fish. De nem lehetett lelőni. Dokit. De ez a doki, ez amúgy milyen fegyvert használ?
rám se nézed, de már megdöglök. Érted? Rám se nézd, de én már nekem már itt. Mekkora lett volna fent a kilövő. Nem vesz észre, hogy épp ráci. Őt akarom megölni. Most én öltem meg magam? Szembe futok valaki. Mit követ ez a csicska? És tényleg előre, és hát nem előre, a videó elején elmondtam, bocsánat a csúnya szóját, ha van benne, és hát ez elég rage bait játék, ez rage bait lesz, ez full rage bait. Fullos rage bait. Ezeket a rosszakat kell amúgy farmolni. Őkről kell farmolni. Ja, bocsi, srácok. Bocsi, hogy nem beszéltem annyira sokat, tehát koncentrálni kell. Úgy lehet, hogy ezt felnőtt tartalomnak fogom kiadni, de 18 pluszosnak. Csak felnőtteknek. Tehát azért ne haragudjatok meg. Ott. Ó, ez a néhat meg annyira idegesít. Tudom megnézni. Hogy kell megnézni a másiknak a fegyverét? Írjátok le kommentbe. Mert hiába nyomom, nem tudom megtenni. Vagy azért, hogy drága, és nincs rá annyi pénzem. Na mindegy, nem tudom, hogy megírjátok kommentbe. Kulcsotot lőttem rá. Olyan szinten vagyok? 12. Mindjárt 13. Istenem, ez ugyanaz a szám, mint én. Ó, azt hallottak, az inkább spot. Innen kisználpolom őket. Aztán. Csak amikor lelősz egy embert, akkor menekülned kell.
helyről. És akkor... megfordul. De elbújok. Ez a fish. És ő a legnagyobb pró. Doktor Jeló. Osztam, ekkora lett volna. Ez a fish ennek a fegyvere. Ember, azt hogy lehet megnézni? Azt jó akarom nézni, írjátok a kommentbe. Az NDDD odáig. De elkövetem. Tényleg snipezt. Lelőtt. Jó, hát harmadik meg is nyertem. Ennyi is lett volna mai videó. Sziasztok!